Rendelő, a Házi Patika podcastje. Köszöntjük nézőinket és hallgatóinkat, és köszöntjük mai vendégeinket, dr. Papp Mária gasztroenterológust, a Debreceni Egyetem Klinikai Központ gasztroenterológiai klinikai igazgatóját, valamint dr. Schwab Richárd gasztroenterológust. Köszönjük szépen, hogy elfogadták a meghívásunkat. Köszönjük szépen. A zsírmáj lenne a mai témánk, ami így az ünnepek karácsony közelettével azt hiszem, hogy aktuálissá is vált, és fontos róla beszélnünk. Talán azt is fontos kiemelni, hogy azért a májbetegségek kapcsán legtöbb embernek az alkohol okozta májnagyobbodás és a máj problémák jutnak eszébe, és talán kevesebben tudnak arról, hogy az étrendünk is hatással lehet a májunknak az egészségére. Úgyhogy ennek ismeretében egy picit talán érdemes lenne kifejteni, hogy pontosan mi is az a zsírmáj, és milyen kapcsolata lehet az ünnepi étrenddel, miért fontos odafigyelni az ünnepek alatt is arra, hogy mit eszünk, és mit iszunk persze. Ha nagyon egyszerűen szeretnénk megközelíteni a zsírmájat, ez a nevében is benne van, a májban zsír halmozódik fel. Ennek a hátterében nagyon különböző okok állhatnak, ugye elhangzott az is, hogy az alkohol például. Ez egy gyakori ok lehet a zsírmáj hátterében, de tulajdonképpen a zsírmáj leggyakoribb oka az a mi civilizációs betegségünk, azaz azoknak az egyéneknek, akiknek egyébként valamilyenféle anyagcsere zavaruk van, vagy akár kardiovaszkuláris betegségben szenvednek, ezekben a betegekben jóval gyakoribban fordul elő a zsírmáj. Ma már ugye a zsírmáj nem önmagában, hanem tulajdonképpen a kardiometabolikus szindrómának egy nagyon fontos alkotó elemeként szerepel. Tehát amit el tudunk mondani, hogy a lakosságnak a viszonylag nagy százalékát érinti, akár közel 30%-a is szenvedhet zsírmájban. Azokban a kockázati csoportokban természetesen, amiket felsoroltam, a különböző anyagcserebetegségek, mint például az elhízás, vagy a túlsúly, de a cukorbetegség, azt megelőző állapotok, az inzulinrezisztencia, a prédiabétesz, a megnövekedett derékbőség, a magas vérnyomás, a különböző zsíranyagcsere zavarokkal rendelkező páciensek esetén ez jóval nagyobb százalékban fordul elő. Én talán annyit tennék hozzá általános gyakorló gasztroenterológusként, hogy nagyon alábecsült problémáról van szó. Tehát azt látjuk, hogy gyakorlatilag elmegy valaki egy rutin ultrahangra, háziorvos elküldi, és egy rutin ultrahangvizsgálaton megtalálnak egy kicsit nagyobb májat, ami zsírfényű, esetleg van mellé egy pici májenzim emelkedés, hát senki nem gondolja, hogy ezzel foglalkozni és kellene. És talán legyintenek hát is. Jó, hogy egy kis zsírmáj. Kis zsírmáj. Semmi gond. És akkor megjegyzik, hogy mit esetleg a májenzimek egy picit megemelkedtek, és akkor hát egy kicsit óvatosabban kéne az alkohollal, de hát nem is iszom soha. Hát akkor igen, ilyen, és hajlamosak vagyunk szerintem mindannyian ezt negligálni, és megmondom őszintén, pár évvel ezelőtt döbbentem én rá, amikor így az országos halálozási statisztikákat néztem, hogy a gasztroenterológia tulajdonképpen a vastagbérákon kívül csak a májbetegségekkel szerepel. És ez egy visszatér, amikor sose fogom elfelejteni, amikor gyakorló gasztroenterológusként még Ákossal dolgoztunk, és először jött olyan páciens, aki ez a klasszikus NASH, tehát hogy alig fogyasztott alkoholt, egy teljesen konszolidált valaki, aki cirózis stádiumában, tehát a májbetegség végső stádiumában jelentkezik, és az egész család meg van döbbenve, hiszen teljesen konszolidált életet élt, tehát soha életében nem volt részeg. Hát igaz, specifikus szűrővizsgálaton se volt, hát magyar férfi, nem volt baja, és ilyen 50 és 60 közötti valaki, és ehhez csatolva olvastam nem olyan régen, hogy ma a transzplantációt igénylő májelégtelenségeknek a 30%-át ebből a betegcsoportból kialakuló gyulladásos elváltozás és cirózis adja, és ez az alkohol is nagyon nagy probléma, mármint ugye az alkoholizmus, de hogy ez az elhízáshoz csatlakozó zsírmájbetegség, ami egy abszolút népbetegség, szinte, hogy a gyakoriságát professzor asszony említette, gyakorlatilag az elhízás hazai prevalenciájával, tehát gyakoriságával azonos. Tehát magyarán egymás között random társaságban beszélgetve minden harmadik embernek van, nem feltételezzük, hogy ezzel foglalkozni kellene, és az anyagcsere és komplex szív- és érrendszeri kockázat tömeg, amit egyébként ez
jelez, tünetként jelez, az viszont brutális hatással van ezeknek az érintett pácienseknek az életkilátásaira, életminőség kilátásaira, tehát azért ülünk most itt, hogy arról beszéljünk, hogy egyébként amikor ez van, ez kimutatható önmagában zsírmájként, akkor figyelni kell, hogy van-e májenzim emelkedés, hogyha ezek a transzaminázok, amit többként helytelenül hívunk májenzimnek, de mindenki így ismeri, talán azért nem baj, hogyha most ezt itt így említjük. Van egy pici májenzim emelkedés, afelett nem szabad elsiklani. Tehát ez egy olyan nagyon fontos korai tünet, ami arra utal, hogy ezt sokkal precízebben kell kezelni, sokkal gondosabban kell erre figyelni, és arra kell törekednünk, hogy ez teljesen helyreálljon. Igen, hát hogyha a hallgatóságnak esetleg talán elmondhatjuk, hogy a gasztroenterológusok között is vannak olyan szakemberek, akik bizonyos területre specializálódtak. A hepatológusok azok, ahová én is tartozom, akik alapvetően a májbetegségekkel töltik a mindennapjaikat, a betegek kivizsgálásával. És ugye azért van néhány tévhit, amiből egy pár dolog már el is hangzott itt tanár úr referátumából. Az egyik az, hogy amikor májenzim emelkedés van, ha az kicsi, azzal nem kell foglalkozni, ez nincs így. Amennyiben májenzim emelkedés van, azért ezt nem mindig csak májbetegség okozhatja, ezt tegyük hozzá, de akkor minden esetben ezt muszáj kivizsgálni. Hiszen még akkor is, hogyha esetleg mellette mondjuk az ultrahangon a zsírmájat megtaláljuk, mert egy embernek a májának egyszerre lehet több betegsége is. Tehát amikor mi májenzim emelkedést látunk, és akár van zsírmáj, akár nincs, azért annak a páciensnek egy komplex kivizsgáláson kell átesni, amit a májbetegségekben járatos gasztroenterológus kollega, általában a hepatológus kollega szokott vezetni. Ez az egyik. A másik része az pedig az, hogy attól, hogy nincs májenzim emelkedés, nem biztos, hogy nincs májbetegség, vagy akár nagyon súlyos előre haladott. Hiszen a májbetegségnek a legsúlyosabb formájában, amikor a máj kötőszövetesen átépül és egy úgynevezett cirózis alakul ki, ezt mi májzsugor néven ismerjük a magyar szóhasználat szerint, azoknak a betegeknek akár a 70%-ának is egyáltalán nincsen májenzim emelkedése. És ugye a harmadik, ami nagyon fontos, hogy eznek nincsenek tünetei. Tehát a májbetegségnek csak akkor lesznek tünetei, amikor már nagyon súlyos, előre haladott stádiumban van, és sokszor ilyenkor már csak a májtranszplantáció az, ami segített, ami el is hangzott itt. Tehát persze lehetnek apróbb tünetek, de ezek inkább nem specifikusak, nem is gondolunk rá. Tehát én azt gondolom, hogy ha egy ultrahang leleten zsírmáj igazolódik, akár van májenzim emelkedés, akár nincs, azzal van teendő, és akkor majd ezt végigbeszélnénk, hogy mi, de önmagában a májenzim emelkedés, ha nincs zsírmáj, ha van zsírmáj, az is mindenképpen kivizsgálást igényel. És hát amit még szerintem hangsúlyozhatnánk, de tanár úr referátumában erre szintén utalt, hogy az egy dolog, hogy a zsírmáj a máj számára mekkora problémát okoz, mert ezt gondolom egy kicsit majd bővebben átbeszéljük. Ami nagyon fontos, hogy ez nem egy önmagában, amit én az elején is mondtam, álló dolog, hanem általában egy úgynevezett kardiometabolikus szindróma része. És bizony azoknak a betegeknek, akiknek ez felfedeződik, és nem voltak akár vércukoranyagcsereszűrésen, nem látta őket kardiológus, nem nézték soha a veseműködésüket, ez bizony ugyanúgy vizsgálni kell, mint ahogy a zsírmáj kivizsgálását el kell kezdeni. Talán még egy dolgot vezessünk be a kivizsgálás útján, ahogy haladunk, hogy az ultrahang vizsgálat a máj méretét és a zsíros lerakódást azt elég jó közelítésre, egy tapasztalt ultrahangos ezt látja az ultrahangképből, de ez nem jól korrelál, nem jól függ össze a fibrózissal, tehát ezzel a hegesedéssel, amit professzor asszony említett. Tehát ezért kell nagyon... kivizsgálás, ezért igen. Kell a tovább. És van egy specifikus vizsgálati eljárás, egy nem invazív vizsgálati eljárás, amit fibroszkennek hívnak. Ez most a legkorszerűbb ultrahangokban már egyébként be van építve, és tulajdonképpen nem is fibroszken, hanem sírvényelasztográfia. Igen, hanem egy specifikus, de gyakorlatilag ugyanerre alkalmas. Tehát, hogy a hegesedésnek a megítélése ebben a szempontból, vagy ebben a stádiumban mindenféleképpen szerintem megemlítendő. Tehát, hogyha van egy zsírmáj és van egy májenzim emelkedés, akkor azt mindenképpen célszerű centrumba irányítani. Ezt már Sahin Péterrel volt egy múltkori beszélgetésünk, ott is a hasnyálmirigy betegségeknél erre
fókuszáltunk, hogy mindenképpen centrumban kell értékelni, ahol ezek a vizsgálóeljárások egyébként elérhetőek, és az a nagy dolog, hogy Magyarországon elérhetőek. Igen. És szerintem egy nagyon fontos dolog hangzott el, tehát amikor kiderül az, hogy zsírmáj van, akkor gondolni kell szív- és érrendszeri betegségre is, de fordítva is, amikor kiderül valakinek a diabétesze és elhízása, akkor proaktívan gondolni kell arra, hogy nincs a zsírmája, mert nagyon valószínű, hogy van. És ott is meg kell határozni, hogy milyen mértékű, és a páciensnek szerintem ilyen célokat kell kitűznünk, hogy egyébként, hogyha van x kiló túlsúlyfelesleg, van egy ehhez tartozó induló májbetegség, ezt pontosan stádium meghatározással ilyen formában klasszifikálni tudjuk, akkor utána közös célokat kell kitűznünk, hogy lehet elkerülni azt, hogy ez egy még komplexebb, adott esetben visszafordíthatatlan elváltozássá fajuljon. És hogy miért ennyire izgalmas nekünk ez a kötőszövetes átalakulás, fibrózis, akkor szerintem még erről mielőtt áttérnénk a kivizsgálásra, talán mondjunk néhány szót. Ugye a zsírmáj van, amikor egyszerű zsírmájról beszélünk, amikor nincs kötőszövetes átépülés, nincs gyulladás a májban. A zsírmáj betegek körülbelül 20%-ában viszont már egy nagyon jelentős gyulladás is zajlik a májban, ami hosszú távon valóban tönkreteszi a májszövetet, és egy kötőszövetes átalakuláshoz vezet. Ilyenkor szoktuk azt mondani, hogy nem szteatózisról, zsírmájról, hanem egy gyulladásos zsírmájról, szteatohepatitisről van szó. És ezek azok a betegek, akiket a legfontosabb lenne, hogy megtaláljunk, ha belegondolunk abba, hogy azt mondjuk, hogy az átlagpopulációban 30% a zsírmáj, annak a 20%-a pedig ez az úgynevezett kockázatos, gyulladásos típusú betegség, akkor azért ez egy hatalmas populációt érint. Tehát ezt mindenképpen leszögezhetjük. És ugye, hogy miért fontos ez nekünk, hiszen a fibrózis kétfelől fontos. A fibrózis, ha megy előre, a kötőszöveti átalakulás, az a májszövetet tönkreteszi, tehát menthetetlenül elindul a májkárosodás és egy krónikus májbetegség, majd aztán egy előre haladott fibrózis, később egy cirózis, májzsugor, annak a mindenféle tünet együttesével megjelenik. De más oldalról is nagyon fontos, azt tudjuk, hogy azok a betegek, akiknél a májban ez a kötőszövetes átalakulás megvan, ott ahogyan annak a súlyossága halad erőre, sokszorozódik a kardiovaszkuláris események kialakulásának a kockázata. És ugye a szív- és érrendszeri szövődményeknek a kockázat, és a daganatoké is. Tehát, hogy nekünk igazából, amikor egy zsírmájjal rendelkező pácienshez közelítünk, mindenképpen holisztikusan kell gondolkodni, és azt nagyon fontos tudni, hogy a betegek jó része azért nem nálunk jelenik meg először a hepatológián, hanem a családorvos kollégáknál, és a egyébként nem gasztroenterológiai szakorvos kollégáknál, ahogy elhangzott endokrinológián, azon belül speciálisan ugye a diabetológián, a kardiológiai szakrendeléseken, és ugye azt se felejtsük el, hogy például a reumatológia, immunológia, tehát azok a betegségek, amik egyébként szisztémás gyulladással járnak, ott is bizonyos betegek között, vagy bizonyos esetben gyakoribb tud a zsírmáj lenni, tehát egy nagy összefogásra van szükség ez ügyben. Tehát nekünk ez a kötőszövetes átépülés a máj egészség szempontjából, de egyébként a betegnek a szívérrendszeri egészség, és hát ugye ebben azért a vese is beletartozik, nagyon-nagyon fontos. Ez a 30%-os érintettség, amit említettek, ez azért egy hatalmas szám itt Magyarországon a lakosság körében. Én arra lennék kíváncsi, hogy ezeknek az embereknek a hány százaléka, vagy milyen aránya tud egyáltalán az érintettségéről, és mi az a tipikus módja, ahogy ők a megfelelő szakemberhez eljutnak, hogy mennyire van egyáltalán benne az embereknek a fejében az, hogy a májuk egészségével foglalkozni kell, mert talán erről kevés szó esik a hétköznapok során. Vagy legfeljebb Zahár doktortól hallunk erre. Én annyit mondanék, hogy szerintem nem is csak az a baj, hogy nem tudnak róla, hanem nem gondolják, hogy ennek jelentősége van. Tehát én rengeteg páciensre találkozom, akinek leírják egy pici májmegnagyobbоdást, ultrahanggal, egy pici májenzimemelkedést, és fogalmuk nincs, hogy ezzel foglalkozni kéne. Tehát szerintem ez itt az egyik fő üzenet, hogy ez egy visszafordítható, nagyon-nagyon sokáig teljesen visszafordítható. És a jó az, hogy általában ez azért nem túl gyorsan progrediál. Vannak olyan formák, ahol az időben versenyt futunk, itt azért lenne idő arra, hogy tegyünk a betegekért. És hogy gondolni kell rá. Tehát az, hogy valakinek túlsúlya van, akkor gondolni kell rá, hogy biztos nincs zsírmája. Ha zsírmáj már kimutatható, biztos, hogy nincs transzamináz emelkedése, tehát májenzim emelkedése, mert hogyha néha van, akkor ez egy más kategória, hogyha ez a gyulladásos formál indul, az egy más kategória,
És mikor még készültünk itt az előbb a beszélgetésre, akkor megemlítetted az alkoholt, hogy most változott a nomenklatúra, hogy ugye ez klasszikusan a nem alkoholos zsírmájnak tartottuk, hiszen az alkohol is okozhat zsírmájat, de szerintem itt nagyon fontos lenne egy tévhitet Igen, tulajdonképpen a nomenklatúra változásnak a hepatológiai irodalomban két hátterét tudnánk megnevezni. Ugye az egyik háttér az volt, hogy tulajdonképpen felismerésre került, hogy maga ez a kórkép, ez nagyon szerves része az anyagcsere és a kardiovaszkul, tehát kardiometabolikus szindrómának a részjelensége, ugye ezt is tükrözi a nomenklatúra változás. A másik, hogy korábban csak azok a betegek kapták meg ezt a diagnózist, a NAFLD-t és a NEST, a nem alkoholi zsírmájat, ahol az alkohol teljes mértékben kizárható volt, és minden májbetegség is kizárható volt, és egy biopszián alakult a diagnózis. Azért ma már ennél sokkal inkluzívabb a diagnosztika, ami azt jelenti, hogy abban az esetben, ha a képalkotón vagy valamilyen biomarkerrel, mert ezzel is azonosítható, de azért alapvetően az ultrahang a képalkotó CT-n kerül ez leírásra, ez a zsírmáj, és van legalább egy azok közül a kardiometabolikus kockázati tényezők körül jelen, akkor a diagnózis felállítható. Miért jó ez? Ha a diagnózis könnyen felállítható, márpedig így könnyen felállítható, akkor ezekkel a betegekkel a további foglalkozás jóval hamarabb el tud indulni. És ugyanakkor a betegeknek az is egy megbélyegző dolog volt, hogy benn volt a nevében, hogy alkoholos. Hiába, hogy nem alkoholos, de ott volt benne az alkohol, ezt pedig a beteg oldalról gondolták, hogy ebben a nomenklatúrában változás legyen, de én azt gondolom, hogy a kórképnek az ismertsége az, hogy ez egy súlyos dolog lehet, ezzel foglalkozni kell, ez a nomenklatúra változás mindenképpen a segítségére volt. Még egy dologban szeretném a véleményedet kérni, és kíváncsi vagyok, hogy látod ezt, hogy amikor a zsírmáj kialakul, és amikor esetleg egy enyhe májenzim emelkedés már igazolódott, és tudjuk azt, hogy az illető csak szociálisan elfogadható mennyiségű alkoholt fogyaszt, és tényleg csak hetente, max. Egy üveg bort, és csak akkor, hogyha egy pohár a vasárnapi menühöz, és stb. Tehát, hogy ezen a skálán mondhatod, hogy inkluzívabb lett a diagnózis, tehát van tulajdonképpen egy széles spektrumra tágult ki az alkohol szerepének a vizsgálata, hogy mi ma a nemzetközi konszenzus ezzel kapcsolatban? Akkor még egyet az alkoholos kérdés előtt még annyit szeretnék hozzátenni, hogy ugye magának ez az új nomenklatúrával az is együtt járt, hogy nem csak azok a betegek kerülhettek bele, akinek nincs egyéb májbetegsége, hanem például, ha van egy vírushepatitisze, de ezt föl tudjuk állítani a MASLD diagnózisát, akkor is ez fölállítható, tehát egy kicsit komplexebbé vált. Ugye, ha májenzim emelkedés van, akkor azért a krónikus vírushepatitiszek szűrését mindig el kell végezni, meg azért egyéb más dolgokra is ugye a hepatológiai ellátásban figyelemmel kell lenni. Amit mi hepatológusok előszeretettel megkérdezünk a betegektől, az, hogy mennyi alkoholt fogyaszt, ezt rendszeresen fogyasztja, ennek mi a pontos mennyisége, ez most jelen van, a múltban jelen volt-e, tehát ezt fel kell térképeznünk, hiszen magának, hogy a beteg tulajdonképpen megkapja ezt a metabolikus diszfunkcióhoz társuló zsírmájbetegséget, azért abban is benne van, hogyha jelentősebb mennyiségű alkoholfogyasztás van, akkor ezt nem így hívjuk, vagy akkor nem feltétlen erről van szó. Tehát most ugye a 20-30 g per nap alatti alkoholfogyasztás esetén ez ugye felállítható, ha ez ennél több, akkor már ezt a kórképet ugye kevert betegségnek hívjuk, metabolikus és alkoholos, és hogyha egy jóval nagyobb mennyiségű, akár napi 50-60 g, akkor ezt pedig alkoholos májbetegségnek hívjuk. Szerintem ez nagyon fontos, hogy rögzítsük, és a betegeknek ugye azt kell megérteni, hogy bármi okból a máj károsodott, ha jön egy második hit, ütés, és az alkohol ez, akkor ez a májkárosodás folytatódni fog tovább. Tehát annak, akinek krónikus májbetegség diagnózis kerül fölállítására, én mindenkinek azt tanácsolom, hogy egyáltalán nem lehet alkoholt fogyasztani, hiszen még a kisebb mennyiség is az a májnak egyfajta teher, ami elősegíti azt, hogy ez a folyamat akár gyorsabban menjen előre, hiszen két oldalról éri a májt károsodás, vagy akár több oldalról. Tehát
ez az álláspont. És bocs, még annyit akarok, szerintem fontos dolog hozzátenni, hogy a fibrózist, hogyha nézzük, akkor tulajdonképpen ennek két hosszú távú retteget szövődménye van. Az egyik ugye az hálózattal kapcsolatos, úgy mondjam, szövődmény, ezt inkább az alkoholos betegeknél szoktuk látni, de van egy második nagyon fontos kockázati tényező, amitől félünk a fibrózis kapcsán, ez a daganat. Igen. És szerintem az alkoholnál említette professzor asszony, hogy ugye a plusz kockázati tényezők szerepe nagyon nagy, és szerintem ez sem teljesen egyértelmű, vagy talán nem annyira tudott, hogy 2007 óta minden nemzetközi szervezet az alkoholnak a legfontosabb anyagcsere termékét, az acetaldehidet, grade 1-es karcinogén, tehát rákkeltő vegyületnek minősítette. Tehát akkor, amikor van egyébként is egy gyulladásos állapot, erre bármennyi rákkeltő anyagot rá dohányozni, most ezt így hadd fogalmazzam így, mert a dohányzásban van egy hazai nemzeti konszenzus, hogy a dohányzás az kártékony, rákot okoz, és azt, hogyha valaki túlesett egy tüdőrákon, vagy van egy krónikus hölgykurutja, akkor annak egy szál cigarettát sem ajánlunk, akkor sem, hogyha egyébként egy szál cigarettának egyébként az általános népességben nagyon alacsony a kockázata, de ha valaki már érintetté válik, ott egyszerűen nagyobb a kockázat. És akkor húzzuk alá, bocsánat. Igen, még akkor ugye a daganathoz, mert valóban erről még nem beszéltünk, tehát ugye a zsírmájnak az egyik szövődménye, azon kívül, hogy valóban a májfibrózis, májcirózis kialakul, és ugye a májzsugor kialakul, a másik, és annak a különböző szövődményei, azért a hepatocelluláris karcinómának, az a májráknak a kialakulása ebben a betegcsoportban fokozott. És ugye a zsírmájban akár már a májcirózis, a májzsugor megjelenése előtt is kialakulhat ez a daganat. Tehát ezért is nagyon fontos az, hogy ezzel foglalkozzunk, szűrjük, keressük, kezeljük, és valóban az alkoholtilalom az. És hát itt, bocsánat, hogy csak egy utolsó mondatot mondanék a Karácsonyról. Papákos, aki nekem a mesterem volt, én 10 évig dolgoztam vele hasnyálmirigy osztályon, úgyhogy a hasnyálmirigy centrumban, és Ákos mindig azt mondta, hogy mindig a májat kell figyelni, mert a pankrász az egy ilyen elhagyatott terület, a májbetegségek kutatása az mint 10-szer annyi büdzsé, 10-szer annyi eredmény, és nekünk azt kell tudnunk lefordítani a hasnyálmirigyre, amit a hepatológusok már megtalálnak. És akkor itt Ákosnak volt egy visszatérő mondata, amikor a betegekkel az alkoholról beszélt. Az egyik az volt, hogy egy hasnyálmirigy betegtől nem azt kell kérdezni, hogy iszik-e, hanem azt, hogy mennyit. Igen. Tehát itt is, hogyha valakinek van zsírmája, akkor nem az a kérdés, hogy iszik-e, mert erre az a reflexív válasz, hogy ha valaki csak szociálisan néha egyszer iszik, egy héten egyszer, vagy 2 hétben, az a válasz, hogy nem iszik, hiszen a közvetlen szociális környezetében vannak azok az emberek, akik isznak rendszeresen, és az egy más kategória. Tehát itt ez nagyon fontos, hogy az a kérdés, hogy mennyit, tehát a nulla. Tehát ebben az esetben ez szerintem egy nagyon fontos dolog, és a másik az, hogy Ákosnak volt egy másik ilyen mondata, hogy nagyon gyakran tér vissza a krónikus hasnyálmirigy beteg szilveszter, meg karácsony 2 ünnep között ennek kapcsán, mert azért mégiscsak elfogadta a kocintás kapcsán az alkoholos csábítást, és egy-egy pohár bor, vagy egy felestől, ami egyébként normálisan semmi korábban historikusan nem okozott problémát, már jelzett a hasnyálmirigye. Tehát a hasnyálmirigy nem tudja, hogy most éppen karácsony van, és a máj sem tudja, hogy most karácsony vagy szilveszter van. Tehát ha valakinek van egy már indult májbetegség, egy krónikus májbetegség, akkor a nulla az ajánlás. Igen, és ugye azért azt gondolom, hogy a magyar társadalomnak az egészségtudatossága nyilván azért fokozatosan nő, tehát azt nem mondhatjuk, hogy ebben nincs előrehaladás, és ahogy a dohányzás már jól benn van a köztudatban, azért az alkohol nem. Tehát úgy gondolják a páciensek, hogy annyit iszok, mint a rendes magyar ember. És amikor ezt elkezdjük kérdezgetni, az jóval a napi 50-60 gram fölött van, ami a szuperveszélyes kategóriába tartozik. És ugye azt se felejtsük el, hogy akkor most nehogy elkezdjük számolgatni, hogy megittam-e, és ha kevesebbet iszok elég, mert nem, tehát biztonságos alkoholdózis, amire azt tudjuk mondani, hogy emellett biztosan nem lesz májbetegség, ilyen nincsen, hiszen nem vagyunk egyformák. Az egyéni érzékenység nem egyforma. Nem egyforma ugye az a
fizikai egészségmillió, amiben az alkohol megérkezik egy ember szervezetébe, tehát hogy nem tudjuk azt mondani, hogy hát igen, egy pohár bort nyugodtan meg lehet inni, mert. Tehát nem tudunk, nincs biztonságos alkoholdózis. Igen, és a másik dolog pont ugye a rákkeltő hatás kapcsán szerintem egy nagy félreértés, hogy tehát iszonyatosan jó bírja az illető az alkoholt, tehát soha még csak spicces se volt. Mit jelent ez a gyakorlatban? Nagyon hatékonyan tudja rákkeltő anyaggá alakítani az alkoholt a mája. Tehát az acetaldehid átalakulás az prompt, nagyon flottul megy. Ez azt jelenti, hogy ott aktuálisan az ő májában a rákkeltő anyag koncentráció marha magas. Tehát, hogy én inkább azt szoktam mondani így olyan pácienseknek, akik azzal arra panaszkodnak, hogy nem bírják az alkoholt, és hogy azonnal refluxuk lesz, nagyon marha mázisták. Mert kerülik. Hát igen. Mert kerülni fogják, mert nincs jó. Szólt a szervezetük, hogy ez nagyon gáz. Tehát aki az van bajban, aki egyébként baromi jó bírja, meg tud inni fél üveg pálinkát úgy, hogy igazából nincs nagy baja, lefekszik, másnap fölébred, nem is másnapos. Hát igen, de azért hozzá kell tenni, hogy pont ez a rákkeltő anyag, ez iszonyatosan magas koncentrációt ér el ennek ellenére az ő szervezetében. Igen, ez a napi egy pohár vörösbor, ez még mindig nagyon benne van szerintem a társadalomban, hogy ez jót tesz, ez egészséges, ezt akár a házi orvos is ajánlja, hogy az egészség megőrzése érdekében, mint a napi egy alma, ugye olyan szinten benne maradt még szerintem nagyon sok embernek a tudatában, és ez is fontos ezt hangsúlyozni. Talán még amire kitérnék az étrend, mert ugye most azért töménytelen mennyiségű nagyon-nagyon finom fogások kerülnek az asztalra a következő hetekben. Gastroenterológusként mik azok a fogások, amiktől úgy, ha szívük szerint távol tartanák a májunk egészsége érdekében a magyar társadalmat? Ha egyet kéne esetleg kiemelni, melyik lenne az? Hát én azt gondolom, hogy szerintem ezt ne így közelítsük meg, hanem inkább úgy közelítsük meg, hogy nem csak a máj szempontjából, tehát az emberi egészség szempontjából azért a leginkább bizonyított a mediterrán diéta. A mediterrán diéta, amiben tudjuk, hogy a feldolgozott szénhidrátok kevés van, a vörös húsokból kevés van. Amiből sok van, az a zöldség, a gyümölcs, a hal, esetleg. Tehát, hogy inkább az arányok azok, amik azt gondolom, hogy számítanak. Ez az egyik része. A másik, ugye a bevitt kalória, mert ugye egyik a minőség, a táplálék összetétel, ugye ez hogy álljon össze. A másik része pedig nyilván az, hogy mennyi az, amit beviszünk. Ugye erre azt szoktam mondani, hogy amíg az ember nem kezdi el a kalóriákat számolni, addig mindig azt hiszi, hogy keveset eszik. De hát, ha valaki hízik, akkor azért ott valahol a kalóriabevitel az mindig több, mint amennyi az ő igénye. Na az, hogy mennyi az ő kalóriaigénye, az aznapra az ugye függ az alapanyagcserétől, meg függ attól, hogy ő mennyire aktív életmódot él, és akkor itt jön szerintem az a szempont, ami még nagyon fontos, a diéta mellett a mozgásszegény életmód. Tehát gyakorlatilag mi ezben a modern világban nagyon-nagyon forszírozni kell ahhoz a mozgást, hogy az a mozgás mennyiség meglegyen, amit mi egészségesnek gondolunk. Ugye mindig vitatkoznak arról, hogy a gyaloglásnál most a 7000 napi lépés, a 10.000 napi lépés, most éppen mennyi az, amit azt mondják, hogy na, azt minden nap az embernek gyalogolni kellene. Nem tudom, Ricsi, hogy te erről most mit tudsz. A mi betegtájékoztatóban még a 10.000 van, de én azóta már azért olvastam kevesebbet is, a 7-8 ezret is. De egyébként, ha ezt az ember nem méri és nem forszírozza, ez teljesen saját tapasztalat, képtelenség egy nap annyit menni. Beülünk a kocsiba, kiszállunk a kocsiból, leülünk a munkahelyen. Tehát, hogy szerintem, ami itt még nagyon fontos, a mozgás, amit még mellé kell tegyünk. Igen. Frecska Ede, közös barátunknak van egy szerintem zseniális mondása, hogy minden evőkből mindig evőkké vált a homo sapiens. Tehát ez biztos, hogy főleg a karácsonyi időszakban az első szerintem ajánlásunk, hogy ne egyenek mindig, vagy hogyha volt egy nagyon nagy lakoma, akkor másnap gondolni kell rá, hogy az a kalóriamennyiség, akkor inkább mozogni kell és kevesebbet enni. A másik szerintem, ami nagyon... És hogy ez tanulható, a kalóriaszámolás. Nagyon sok segítség, app van hozzá. Hát tehát meg lehet tanulni. És azt is, hogy és ma már ugye a modern világban az is rendelkezésünkre áll, hogy az adott tápanyagnak körülbelül milyen a fehérje, a szénhidrát, a zsírösszetétele, mert hogy ennek is megvan az egészséges ajánlása, amit a kalória egy dolog, az összetétel egy dolog, meg az, hogy az a kalória összetétel milyen minőségből jön össze, tehát azért ez egy komplex. A másik, amit szerintem érdemes elmondanunk, hogy van egy ilyen tévhit, hogy ha a májat kimélnünk kell, akkor ne együnk zsírosat. És ugye a magyar konyhával az a baj, hogy túl zsíros.
Most itt a zsírok és a szénhidrátok relációjában csak arra hívnám föl a figyelmet, hogy a liba hízlaláskor sem zsírt adunk a libának, hanem kukoricát. Tehát a szénhidrátok az elsődleges forrása, és a korábban említett inzulinszint, ez a magas inzulinszint a forrása annak, hogy... A cukros üdítő italok. Így van, hogy ezek el tudjanak indulni. És a zsírokkal annyiban szerintem ma már a tudomány egy picit megengedőbb, hogy a hevített zsírokat kellene kerülni, ami durva kémiai átalakuláson megy át, akkor, amikor a rántott, stb. Vagy a gyors étteremben igen. A kisült krumpli. Igen. Tehát talán az a legrosszabb kombináció, nem? Igen. A gyors étkezdébe a sült krumpli, mert abban benne van ez, amit mondtál, ugye a magasan hevített zsír is, meg igen. Benne van a szénhidrát is együtt. Így van. Tehát, hogyha a mediterrán gondolkodást folytatjuk, akkor részben az akár olajbogyó formájában, vagy avokádó formájában sokkal zsírosabb, de növényi és természetes zsírokat vesszük előtérbe, vagy akár a hidegen préselt zsírokat, amikor egyszerűen egy salátát zsíradékkal teszünk könnyebben csúszóvá, vagy szóval gazdagabbá, laktatóbbá, az egy más minőségű dolog. Tehát ott az egy májbeteg számára is abszolút ajánlható. Tehát az, hogy ő most lespórolja az olívaolajat a salátájáról, azzal nem igazán és a vitamin felszívódás sem fog menni, mert ugye ahhoz is azért zsír kell, tehát hogy... Igen. És akkor az utolsó szerintem, ami megemlíthető, amiről még nem tudunk eleget, csak azt tudjuk, hogy biztos, hogy rossz, ezek az ultrafeldolgozott élelmiszerek. Tehát, hogy így egy egyszerű példát mondjak, valószínűleg az van ennek a hátterében, hogy amikor ilyen elképesztő hatékonyságú késekkel vágják mondjuk a húst, olyan PP, és utána azt még átnyomják egy ilyen homogenizáló szűrőn, aminek a vége egy ilyen elképesztően sejmes, párizsi-szerű dolog, és tulajdonképpen tök megfűszerek, és fogalmunk nincs, hogy egyébként ez honnan indult, az hagyján, hogy ez a csirkének mindene is bele van darálva, mondjuk, de önmagában ez a nagy hatékonyságú vágás és átpréselés olyan fehérje törmelék mennyiséget produkál, ami ma még ebben nincs szerintem teljes társadalmi vagy szakmai konszenzus, de én azt gondolom, hogy ahhoz hasonló gyulladást keltő tényező, mint amikor szöveti törmelékek alakulnak ki, és ez olyan mennyiségben tud átjutni a bélen, egyszerűen a mérete miatt és a megváltozott struktúrája miatt, ami egyszerűen gyulladást keltő immunogén vegyületté minősül. És ez szerintem nagyon alábecsült dolog. Ennek a textúrájából most én nem is mondanék direkt termékeket, mert itt ugye a karácsony kapcsán is hát ugye előkerül a mindennapi életben ezek az ultrafeldolgozó, maradjunk annyi, hogy az ultrafeldolgozó dolog. Tehát amit mi készítünk el, tehát látjuk még mondjuk a csirke mellett, vagy a halat, és azt megsütjük, látjuk a zöldséget, azt mi kézzel felvágjuk, az, ami szerintem a mai tudásunk szerint a legbiztonságosabb, és minden olyan procedúra, aminek kapcsán ez már műanyagba csomagolva, állagát, felismerhetetlenség elveszítve, még akkor is, ha finoman fűszerezve. És gyorsan elkészíthető. És gyorsan igen, ezektől tartózkodni kell, és ugyanígy, mint az alkoholnál, ha valakinek már ismert májbetegsége van, ott a bélből átjutó ilyen gyulladásos törmelékeknek a májba jutó mennyiség az egy döntő tényező. Igen, és azért a májbetegségeknél az egy ismert dolog, hogy van egyfajta áteresztő bél, ami nem kell ahhoz, hogy már nagyon előre haladott legyen a májbetegség, de valami miatt ez így van, és például az alkohol ezért ez tulajdonképpen azt a bélbarriert, ami egészségesen, ha működik, kevésbé enged át akár bakteriális, akár másféle törmeléket, azt például az alkohol szintén károsítja. Tehát talán még erről nem beszéltünk, hogy az alkoholnak egyébként a bélbarrier károsításában is sajnos szerepe van. És én értem, hogy dózis hatásszerű. Igen. Tehát, hogy ugye addig csökken a kockázat, amíg csökken a mennyiség, és akkor most nyilván van ebbe egy józan ésszel belátható a mindennapi életben. Én is most ide ugye biciklivel jöttem, Nagyvárosba biciklizni életveszélyes, de azért, ha az ember betartja a szabályokat, nem életveszélyes, nagyon jól lehet biciklizni. De ha valaki ugye nem tudja a szabályokat betartani, akkor az életveszélyes. Tehát itt is az a helyzet, hogyha valakinek az égvilágon semmi baja nincs, és kulturálisan szeretne egy héten egy pohár bort meginni, akkor igya meg. De hogyha van bármilyen felismerhető kockázata, vagy olyan túlsúlya, akkor gondolni kell arra, hogy azért itt ez egy magasabb kockázat, és pont azért, mert népegészségügyi szempontból iszonyatos
mivel nézünk szembe, tehát a túlsúly vonatkozásában is, és egyébként az alkohol túlfogyasztás vonatkozásában is, és a túlétkezés vonatkozásában is. Ha ezeket összevesszük, itt gyakorlatilag egy nagyon-nagyon-nagyon széles, tehát biztos, hogy Magyarországon ez 1 milliónál több embert érint. Milyen Bocsánat, és ugye ami ehhez kapcsolódik, szerintem ez már úgy nagyjából a beszélgetés alapján leszűrődött, hogy itt anélkül, hogy az ember a szemléletét és az életét meg akarja változtatni, ha már vannak kialakult problémái, ez nem megy. Tehát tőlem mindig szokták a betegek kérdezni, hogy gyógyszerrel egyébbel. Mi ezen betegségek során a zsírmáj betegségnél az első és legfontosabb, amit javasolunk, az életmódváltozás. Tehát az, hogy a testsúlynak 5-10-15%-a csökkenjen, az elengedhetetlen fontosságú, azért, mert ez kell ahhoz, hogy a zsír csökkenjen a májban, egy kicsit több fogyás kell ahhoz, hogy a gyulladás csökkenjen, és ez a fibrózis, egyébként a kötőszöveti lerakódást meg tudjuk akadályozni, vagy vissza tudjuk fordítani, tehát ez enélkül nem megy. És tulajdonképpen, hogyha a betegnek egyébként van egyéb más anyagcsere betegség, amit kezelni kell, mert magas a koleszterin, magas a triglicerid szintje, ugye a vérzsírok magasak, van bércukorháztartás rendellenessége, akkor is, ha ez még nem cukorbetegség. Ha annak nincs meg a hatékony kezelése, az szintén nem segíti ennek a folyamatnak a rezolúcióját, ugye a visszafordulását. És hát ugye azért a fogyás, a testsúly csökkenés az nem megy másképp, csak úgy, hogyha az egészséges étrendet tartjuk, és ehhez megfelelő mennyiségű mozgás van, és az a megfelelő mennyiségű mozgás nem is olyan kevés, amit javasolnak egy héten. Igen. Tehát, hogy azt azért az embernek komolyan kell tervezni. De aki egészséges, annak azért kell tervezni, hogy az maradjon, aki pedig bármilyen szinten ebben az úgynevezett kardiometabolikus korképben érintett, mindegy, hogy melyik oldalról a zsírmáj, a kardiológia, vagy minden oldalról, annak meg azért nem annyira van választási lehetősége, ha szeretne hosszú életet. Simán csak a hosszabb séták, akkor nem elengedőek a mozgás szempontjából, tehát ott azért legalább egy könnyű testmozgás, vagy akár egy... Személyre szabottan, ugye nem mint a diéta is, tehát ott sem, tehát hogy ugye... Tehát egy 70 éves emberről van szó, akinek izületi érintettsége van, nem mondhatjuk, hogy menjen futni, tehát... Persze. Szerintem a fokozatosság egy döntő dolog, az, hogy mennyi időt kell tölteni mozgással, és hogy ez az ő neki személyre szabottan, az a közepesnél nagyobb intenzitású, vagy változó intenzitású mozgás, az pontosan mit jelent. Erre egyébként én azt gondolom, hogy lesznek sokkal precízebb protokollok. Az első ilyen nagy, számomra döbbenetes eredmény idén az ASCO-n publikálták, amikor ugye ez az Amerikai Rák Kutató Társaságnak a konferencián, ahol 3. stádiumú vastagbélrákos betegek túlélésénél nézték azt, hogy mi van akkor, hogyha elmondjuk a betegnek, hogy mennyire fontos mozogni, és mi van akkor, hogyha kap egy struktúrát mozgási programot. És 5 és 8 évnél magasan, szignifikánsan jobb volt a túlélése annak a csoportnak, ahol konkrétumot mondtak. Tehát nem egyszerűen csak azt mondják, hogy mostantól már tessék figyelni és mozgásszegény életmód, hanem azt mondták, hogy konkrétan, hogy mit kell csinálni. Én egy dolgot még szeretnék hozzátenni az előzőekhez, mert szintén egy visszatérő a klinikai gyakorlatban én azt látom, hogy valaki szed magas vérnyomás gyógyszert, és be van állítva a vérnyomása, nem realizálja, hogy ő magas vérnyomás beteg. Tehát, hogy hát szedi a gyógyszert, be van állítva a vérnyomása, semmi gond. Tehát amit professzor asszony említett, kardiometabolikus kockázati tényező, az ott kezdődik, hogy gyógyszert kell szedni a magas vérnyomásra. Tehát az egy nagyon fokozott kockázat. Most ebben a helyzetben kell mérlegelnünk azt, hogy ilyenkor van-e túlsúly, ilyenkor van-e zsírmáj, és ha azt látjuk, hogy van, akkor itt egyértelműek már a nemzetközi ajánlások, például az alkoholra vonatkoztatva is. 2025-ben jött ki az új amerikai magas vérnyomás irányelv ezzel kapcsolatban, ami azt egyértelműen fogalmaz, hogyha valakinek magas vérnyomás betegség van, annak nem javasolt semmilyen mértékű alkoholfogyasztás. Nyilván itt is nagyon nagy különbség van abban, hogy mennyire súlyos a magas vérnyomás, mióta tart, van-e hozzá túlsúlya, az illető mennyi alkoholt fogyaszt, de alapvetően az ajánlás az a 0. Ez a nemzetközi ajánlás ma, tehát ez nem egy ilyen elefántcsontorony túlzás. Itt arról van szó, hogy ha van egy egyik oldali szív- és érrendszeri kockázat, amit nem csak a szív oldaláról, hanem ugye a szív- és érrendszernél mindig a stroke-ra is gondolunk, tehát a stroke megelőzésre, ott nagyon fontos azt hangsúlyozni, hogy ennek a kockázati listának, ennek a kockázati mátrixnak az egyik eleme ebben az esetben az alkohol. És
Volt korábban még adat, most ezt nem emlékszem pontosan, hogy hány százaléka, de a frissen felfedezett magas vérnyomásos betegek, ha elhagyják az tehát lenullázzák az alkoholfogyasztásukat, nyilván aki korábban fogyasztott, azt hiszem 20%-ban önmagában ez elég volt ahhoz, hogy ne kelljen kezelni. Tehát, és hogy ráadásul a testsúlyjal is ez van, hogy a testsúly csökkentéssel azt is el tudjuk érni, hogy a vérnyomás is csökkenjen, vagy akár normalizálódjon. Tehát ebből az embernek a saját maga által hozzáadott részt egyszerűen nem lehet lespórolni. Tehát bármennyire a mai világ arról szól, hogy mindenre van instant és gyors megoldás, erre nincsen. Erre kőkemény terv van, tervezet van, és utána azt tartani kell és csinálni kell, mert akkor lesz egyáltalán eredmény, meg marad tartós eredmény. De azért szerintem mindenképpen mielőtt zárnánk ezt a blokkot, a fogyás, ez egy fantasztikus hívószó ebből a szempontból, meg kéne említenünk egy új gyógyszercsoportot, ami gyakorlatilag most nincs olyan tudományág, ahol szinte, vagy olyan klinikai diszciplína, ahol a GLP-1 analógok valami nagyon komoly plusz hatást nem mutatnának. Mi erről a véleményed? Igen, én azt gondolom, hogy ezek tényleg hatékonyak a testsúlycsökkentésben, tulajdonképpen kardioprotektívek, és nagyon sok pozitív hatásuk van. A májban is egyértelműen, a zsírmájbetegségben is vannak már vele tanulmányokban adatok, hogy a zsírmájnak a gyulladásos formájának, illetőleg a májfibrózis kialakulásának a visszafordításában, annak a csökkentésében jótékony hatású lesz. Tehát a jövőben valószínű, hogy ezen a területen is majd lesz új gyógyszer, még most ezt nem hívhatjuk így, de látjuk ezeket a pozitív hatásokat, viszont emellett is szerintem fontos hangsúlyozni, hogy ezek is akkor működnek jól, ha mellette az életmódváltozás és a mozgás, a megfelelő táplálkozás együttesen van, de igen, nagyon hatékonyak és tényleg jók. És emellett akkor, ha jól értem, azért szükséges egy szorosabb orvosi kontroll is azoknak az embereknek, akiknél diagnosztizáltak egy májbetegséget, tehát nem elegendő azt mondani, hogy jó, én akkor holnaptól kezdve rendszeresen sportolok, nem iszok egy kortyot se, megfelelően étkezem, hanem azért szükséges időnként egy kontrollvizsgálaton figyelemmel kísérni a máj egészségének az alakulását. Igen, de azt mindenképpen még esetleg annyit tennék hozzá ugye a fogyásnál, hogy amit nagyon fontos tudni, hogy amikor az ember fogy, akkor nem csak a zsírból fogy, hanem az izomból is. Az izom erő fiatalkorban is, és az izomtömeg nagyon fontos, főleg nem csak kozmetikai szempontból, ugye, de például a középkorosztályban, idős korosztályban az, hogy meddig maradunk aktívak, mennyire leszünk egészségesek, azt a jelenlévő izomtömeg nagyon meghatározza. Tehát ezért sem lehet azt gondolni, hogy egy gyógyszer mellett például a mozgás lespórolható, és ha már májbetegségnél tartunk, azt tudni kell, hogy az előre haladott májbetegség, májzsugor esetén az egyik szövődmény az izomtömeg elvesztése, a szarkopénia, és ha az megvan, és ugye ezt nem próbáljuk jelentősebb, tehát magasabb fehérjebevitellel és mozgással próbálni visszaépíteni, kompenzálni, az a májbetegség kimenetele szempontjából egy egyértelműen negatív tényező. Hát egyébként visszatérve a kérdésre, akinek a májbetegség diagnosztizálódik, annak megvan a rendszeres orvosi kontrollja. Azt a hepatológus, gastroenterológus kollega meghatározza, hogy évente, vagy ennél gyakrabban kell jönni. Ez attól függ, hogy mit találtunk, mennyire súlyos a betegség, de követni kell, ultrahanggal is követni kell vérvizsgálatokkal, és természetesen orvosi kontrollvizsgálattal is. A koplalásnak nagyon sokáig, hogy mondjam, nem volt egyértelmű a megítélése ebből a szempontból, és az utolsó 3 évben több olyan tanulmány, köztük a JAMA-ban megjelent nagy, több száz beteges tanulmány is napvilágot látott, ahol a zsírmájbetegekben 2 módját próbálták ki ennek a koplalásnak. Az egyik a klasszikus kalóriacsökkentés, hogy 5 étkezés mellett egyszerűen csökkentették 30%-kal a bevitt kalóriát precízen. A másik csoportnak pedig ezt az intermittent fastingot próbálták ki, és az volt a konklúzió, hogy nem volt különbség a 2 csoport között, és mind a 2 drasztikusan javította nem csak a májbetegség állapotát, hanem ezt a bizonyos kardiometabolikus kockázatot is. Tehát azt látni kell, hogy ez a komplex életmódváltás, amit a professzor asszony említett, ez egy kulcs dolog, és ennek a mozgás mellett ugye összességében a kalória csökkentés és ezzel kapcsolatos trükkök, hogy ezt hogy lehet a mindennapokban elérni, ez egy döntő dolog, és
azt gondolom, hogy a centrumban dolgozó orvosok irányelveket tudnak adni, és utána haza kell menni, és csinálni kell. Igen, és persze ehhez tudunk segítséget, hiszen van dietetikai segítség, vannak gyógytornászok, mozgásterápiával foglalkozó kollégák, tehát azt gondolom, az a fajta személyre szabott akár mozgás és táplálás terápia, az meg tud születni, de minden megszületett tervnek akkor van értelme, ha azt betartjuk és csináljuk. Igen, és én abban bízom a következő években, hogy ahogy erre a daganatos betegségekben most már egyre több irodalom van, itt is konkrét ajánlások fogalmazódnak meg azzal kapcsolatban, hogy mi az a struktúrált mozgás, és azt hogy kell csinálni. Egyről azt mondjuk, hogy menjen szakemberhez, és akkor gyógytornásszal, személyedzővel, neki, meg az orvosával személyesen találják ki. Én abba bízom, hogy azért ez egy picit uniformizálhatóbb lesz, és könnyebben ilyen polcról leemelhető protokollokat fogunk tudni kapni, talán éppen AI segítséggel, hogy akkor 6-8 paramétert vizsgálva egy olyan mozgási programot tudunk ajánlani, amit már több száz vagy több ezer betegen igazolt klinikai kutatás, hogy ez hatékony. Ez egy kicsit ma még sci-fi, de igen, szerintem baromi érdekes. Igen, és ami még szerintem fontos, hogy mindenkinek meg kell találni azt a mozgásformát, amit ő szívesen csinál, és szívesen csinál rendszeresen. Mert ajánlhatunk mi A-t vagy B-t, ha valamivel ugye az adott egyén nem tud azonosulni, nem fogja csinálni, és annál, hogy a karosszékben ülünk, mindenféle típusú mozgás, sokkal-sokkal több. Tehát azt kell látni, amit tanár úr is mondott, hogy szóval el kell indulni az úton, el kell kezdeni mozogni, és akkor az majd kialakul. Dr. Papp Mária és dr. Schwab Richárd volt a mai vendégünk. Köszönjük szépen a beszélgetést. Nagyon köszönjük és a meghívást. Köszönjük a meghívást.